Erőtegiséget, kedves bajtársak! Itt a Golyag Gémcsine, Raptörömester szolgálatra jelentkezem, és mondom, hogy megszokhattátok itt a csatornán, mint oly sokszor keresgélünk akár még a demók között is a játékoknál, hogy mi az, amit esetleg érdemes lehet megnézni, megpillantani, ilyen kis megbújó gyöngyszemeket próbálok itt nektek kiásni. Úgyhogy most találtam rá erre a Humanid Z nevezetű játékra, ami egyelőre demóban érhető el, de szeptember 18-án fog megjelenni, és ugye Steam-en elvileg korai hozzáférésbe fog lépni. Ugye kíváncsi vagyok, hogy milyen is ez a játék, így valójában. Elvileg egy Survivor felülnézetes, zombi hentelős kis játék, és hogyha minden igaz, akkor kóban is játszható lesz a game. Úgyhogy nagyon várom azt, hogy mi fog ebből kisülni, és milyen lesz majd maga a játék, amikor végül is megjelenik. De most minden esetre azért kukkantsuk bele a demóba, hogy azért érdemes-e erre valójában odafigyelni. Így a képek meg ezek alapján, úgy nekem megtetszett a játék, úgyhogy gondoltam, hogy miért is nem mutassuk be a csatornán, hiszen azért szoktunk ilyeneket szeretni, főleg, hogyha azok tényleg is elég jók. Úgyhogy ti is el tudjátok érni a demóját a játéknak, tehát bármikor le tudjátok tölteni. Elvileg processzorra, ihetér ajánlottra 8 giga RAM-ot meg 6 gigás grafikus kártyát, úgyhogy konkrét még egyenlőre nincs. Úgyhogy meglátjuk, hogy tényleg valójában mit is fog tartalmazni a játék. Szerintem csapjunk is bele itt rögtön a single player, ugyanis más nem nagyon érhető el. Meg tényleg, amit még akartam mutatni, hogy a játéknak a zenéje. Nekem hasonlít valamire amúgy a zenéje, tehát hogyha valaki esetleg tudja, hogy mi az, amire hasonlít, az nyugodtan segítsen ki, mert valamire hasonlít a zenéje. Oh. Ah, csak elmentettük a beállításokat is már is, izé. Na mindegy, a lényeg, hogy visszajött minden. Úgyhogy kezdjük is a single player-re, remélem lesz túl hangos, a master volumen nem nagyon tudtam lejjebb venni. Ugye ez a demo map. Jó game, szerintem jó is lesz, nagyon állítgassunk itt semmit. És bármire kattintunk egyenre, úgy látom, hogy ez nem elérhető. Jó, hát game over. Jó a csávónak a pólója. Köszönjük. Igen. Aha. Tehát, hogy vannak ilyen kis elcsúszások, hogy látjátok. Tehát, hogy itt célozni kell, hogy amúgy hova akarunk kattintani. Ez lehet, hogy majd később olyan probléma lesz. Oké, a HVSD-vel irányítjuk az emberünket, úgy így tudunk szépen forogni. Egy picit mindig feljebb kell kattintani, mint ahol valójában van. Nem tudom, hogy ez amúgy... Oh my god. Settings probléma lenne? Full screen miatt vagy? Jó, nem próbálkozunk. Oké, tudjuk forgatni a kamerát. Aha. Az tök jó, hogy át tudunk mászni dolgokon, jó? Tehát azokon nem, de itt ezeket igen, gondolom ez ilyen tutoriál pálya egyelőre. Van éjség. Tehát van éjség, HP és egyéb dolog. Shift-tel tudunk sprintelni. És azt mondja, menjünk innen vissza és mászunk át a kerítés által. Gondoltam, hogy ez lesz. Nem tudom, stamina bárt, ilyesmit nem látok. Tehát, hogy... De, ott van valami energia, szerintem az lesz az. Aha. Oké.
Oké, itt az inventorink, úgy itt vannak, hogy miket tudunk betenni, van itt egy kaja. Úgy csak egyenlőre egy kis zsebünk van. És gyerek, belenyúlt a csávó a zsebébe. Aha, ott kotorászkört. Na, kis pici apró figyelmességek azok mindig jók egy játékban, tehát már hogyha a demóban is ez benne van, tehát hogy az azért nem rossz. Igen. Ezt most megkajálta az én. Ne dobd el! Hát még félig se ettem, én meg azt eldobja. Aha. Oké. Okay. Na, így legalább van egy táskánk, ezt fölvettük. 35 kiló. Igen. Egy picit ez még viszont fura, gondolom ez lehet, hogy a demo miatt van. Aha. Oké. Okay. Oké, okay, dobjuk el a izét. Jó. Jó, hát mondjuk így nehéz. De ezt nem teszi át, hello? Jó, mindegy. Fegyvert nem adtál, tesó, itt az a probléma. Le fogjuk boxolni a zombit. Aha. Földön ma, most kell ütni. Jó, meg Mihálylott, oké. Okay. Mi van nála? Úgy nála csoki meg ilyenek, az nagyon jó. Medkit. Elég hülye hangjai vannak ezeknek a zombiknek. Aha. Valami fegyvert adhatná a játék, amúgy nem azért, de... Lehet, hogy tölteni kéne a HP-n, nem? Aha, ott a baseball ütő. Na majd az. Hát csak ide. Ki, hogy veszem elő? Haha! Na most gyertek, koma. Oké, egy meg Mihálylott. Másik is, szuper. Hú, amúgy nagyon durva hangjai vannak. De ne idd meg! Hát attól belehalunk. Na most már mindegy. Koszos víz volt. Jó, hogy itt egyszerre mutatja a kettőt, aha. Ide nem tudok bemenni. Hát nem.
Aha, nem is dob mindegyik lootot amúgy. Kivégzés. Aha, itt vagytok egy páran. Oké, és hogyan tudok táskát cserélni? Igen. De vedd föl, barátom. Hogy volt a felvétel? F-fel, nem? Nem felvettük fel a táskát? Így ütünk. Már elfelejtettem, mivel veszük fel a táskát, nézzétek meg. Aha. Ez F-et kell hosszan nyomni, ott volt lent, oké. Okay. Jó. Tudod, ugye ezeket csak add ide, nem? Aha. Wow. Repair kit, üzemanyag. Igen, ez. Aha. Egyszer, kétszer, háromszor, négyszer. Ha nem lett 100%-os, te sehova nem adél. Hol töltjük bele az üzemanyagot? Tehát arra is rendesen izé oda kell menni és bele kell tölteni, vagy... Hopp! Ott. Csomagtartó? Igen. Weapons. Ugyanolyan hülye hangja van ezeknek amúgy. Te Jézus ereje. Igen, és azt hol tudom júzálni azt az üzemanyagot? Húha. Biztos jó érdekes lesz, hogyha majd így együtt tudtok furikázni másokkal. Uha, uha. Oké, mi történt? Ja, hogy így ez elszállt a francba. Aha. És így néznek kint a bent az épületek. Tehát, hogy be lehet jönni. És akkor gondolom, hogyha lenne benne valami, akkor lehetne lootolgatni. De ugye a nagy semmi van bent. Ebbe az épületbe is legalább. De az üzemanyagot hogy tudjuk bele? Konnichiwa! És tényleg ott van. Mi az a szifon?
Tehát végigcsinál egy animációt, és akkor utána mutatja, hogy mennyi a szint. Így most félig lett a kocsi. Ugye nem tudok kijönni az autóval. Hát... szarügy. Ah, tehát újra kell tölteni, ja. Mondjuk mondta a játék, hogy erre kell, azt hittem, hogy van be... De hogy így töltesz újra, tesó. Aha. Igen. Jó, hát kinyírtuk Bambit, igen. Kell macsita hozzá. Leteszi a táskát is amúgy, amikor keres benne. Az ilyen apróságok azért tetszenek. Az viszont nem, hogy egy kicsit úgy félre hord a lövés. Level up. Okay. Etc. Oké. Okay. Inventory full. Ne szórakozz már, azt mivel? Elegesítsél már föl, hogy inventory full. Azt mivel van tele? Aha. Értem. Végül is ott csináltuk, meg kivágtuk, nem? Aha. És akkor így lesz... Aha, oké. Okay. Hát te nem letetni akartam, hanem behúzni az inventoriba, de ja. És szerintem használni. És ledobtuk azt is, nagyon jó. Szuper! Cső. Aha. És akkor ezeket nem is tudom betenni? Na jó, akkor ezt dobd el, légy szíveznek szerelt fel. Jó, hát megoldjuk, akkor másképp semmi gond nincs. Csali. Igen. Azt most mi történik? Most várni kell türelmesen? Egy hetet? Ajaj, nagy a baj.
Most nem tudom, hogy akkor kifogom, hogyha teljesen föltekerem vagy. Jó, hát ezt a minigében nem nagyon értem. Hát ezt nem nagyon értettem. Ennek a madzagnak kell fölfele menni, vagy annak kell körbeérni? Mert mondjuk az most megy föl, érted, de... Nem tudom, mikor kell tekerni, meg mikor nem. Ha kattintok egy csomószor, akkor az ott elindul lefele. Hát, ha horgásznunk egy srácok, akkor én fogunk pusztulni, az biztos. Tehát, ha nem lesz más élelemforrás. Ott a hal. Szóval be kell tekerni a zsinort. Aha. Tehát, hogy az azt jelzi, hogy kint van a zsinort, és be kell tekerni. Jó. Rendben. Oké, játék. Ennyi a tutoriál? Köszönjük. Aha, nem, itt még vannak azért cuccok. Forgassuk át a kamerát. Használjunk valamit. Szökbomba. Lehet ilyet craftolni, csak kell hozzá izé. Aha. Oké, és ez? Kötél. Aha. És azt mondta, hogy... Hogy nem mondott semmit, mi? De megint az, hogy nem tudok itt váltani a izék között. Az probléma. Mert elvileg ilyen vizes cuccot kell csinálni, de Google nem vált. Más opciót nem nagyon látok. Hogy ezeket meg tudnám csinálni? Ha lenne hozzá nyersanyag, de nem tudom. Itt meg nem nagyon a... Na, most tudtunk váltani. Á, ezt kellett csinálni. Ilyen vízgyűjtőt. Aha. Á, ezzel tudjuk forgatni, ugye a görgővel. Oké, ez nem volt nehéz. Na, lesz eltekintve attól, hogy valami miatt nem ott érzékel az egeret, ahol valójában van. Ki kéne lépni szerintem a builder menübe, és akkor úgy, aha, így van. Aki itt valami kalapácsot mondott. És kész. Oké. Okay.
Mozgatom a karaktert, ott a fő, melyik füle van oda. Melyik közebb füle van, közelebb, ahogy hallatszódik. Aha. Aztán ebből most akkor mi lett? Ja, wood, oké. Jó. Tovább. Szét tudjuk verni a... kocsit. Ami egy lada szerintem. Scrap metallá. Hú, aha. És akkor ad ilyen alkatrészeket, különböző fél alkatrészeket. Jó. Ez se rossz. Igen. Jó. Ezt szereljük fel, és azt mondta, hogy menjünk a építés menü, és a védelemhez, és építsünk a barikádot. Mert gondolom erre gondolt, nem? Vagy erre? Hát szerintem nem tudom melyikre. Jó kérdés. A wooden barikád szerintem ez az. Aha. Tehát így be tudjuk deszkázni az ablakot. Oké. Nem rossz amúgy, érdekesség. Aha, oké, inni kéne. Meg kéne inni, tesó. Nem bajunk van amúgy. Amíg ezt a felszét azért elvinném, barátom. Még jó jöhet itt a nagy... Védjük meg magunkat, va? Igen. Lockpick is van. Aha. Végül is. Zárva. Csak én hátulra tudom nézelni? Hol volt, hogy logd? Hol írtad ki? Igen, ez az egér probléma, ez azért nem tudom, hogy másnál is fog-e jelentkezni, de... Jó, majd akkor ezt nem lockpickeljük ki, azt nem fogjuk tudni megnézni. A fegyvert is lehet javítani. Oh, inventory is full. Dobd el. Ezt. Én nem ilyen tudok eldobatni cuccokat. Azért. Az egér miatt. Igen. Az, neki kezd érted megpucolni a kocsit. Vagy a kocsit, a fegyvert. A baseball ütő. Igen, ez a baseball ütő. Ez a hunting rifle nehéz volt célozni, főleg úgy, hogy nem oda lő, ahova én akartam, úgyhogy hagyjuk is. Ezt most egyelőre eldobjuk. Csak azt mondja, hogy ezt is meg tudjuk csinálni. És azt hogy? Várjunk, csak itt vannak skillek. Survive Combat World, aha. Mondjuk ilyen lockpickes cuccot én nem látok. Lockpicker, aha. Szerintem ezt kellett volna feloldani. De ezt nem tudom, erre nem jöttem rá, hogy ezt hogyan tudnak. Pedig ilyen duct tape-et adott.
Jó, csak rá kellett nyomni. Aha. Na, javított rajta. Jó. És akkor most nézzük meg a kocsit. Ó. Oh. Szokásos. Hát nekem a PSD-ben nem... Ja. Aha, az már fegyver. Mind meghaltok, mindenki meghal. Igen, mondjuk lehet, hogy a baseball ütő helyett nem ártana elhozni a rifle-t. Nem enged vissza a szemét. Jó, hát ez szívás. Mi? Szóltál? Mi? Mi? Gyertek. Ez fut! Hopp! Aha. Aha. Jó, ezek nem viccelnek. Segítség! Oké, okay. Tehát azt most már biztosan tudjuk, hogy a lövöldözés nem jó ötlet. Én neki kéne jutni. Menjetek innen! Menjetek innen! Négy a HP-nk. Ez riplett. Oké, okay, azt most már tudjuk, hogy izé. Nagyjából mire számítsunk? A fegyvert azt ledobta, de nem nagyon van a kezébe. Oké. Okay. Ahol is elveszítjük ilyenkor a táskát is. Ó, oké. Tehát ez nem úgy van az, hogy csak... Aha. Jönnek a kis vonatosok, nézzétek meg. Sziasztok! Hello! Ha jó van, tűnjetek innen. Jó van, csalni nem ér, hogy többen, többfélék vagytok, azért csak szólok. Amúgy. Azt már tudjuk, hogy nem nagyon tudok fölmászni ilyen helyekre. Tehát, hogyha ilyen helyre fölmenekülsz, akkor mondhatni, hogy jó vagy. Vedd fel azt a baseball zitőt. Azt vágkupányul is kell. Vagy Jancsikát, mert nem lehetett megállapítani, hogy hova tartozik. Téged is? Tír! Tír! Ah, de azért sebezni azt elég jól tudna. Ez megint triplett. Még azt érdemes remézni, hogy mit hozunk ki magunkkal, ugye? Szevasztok!
Ide nem tudtok feljönni amúgy, de én sem tudok olyan, aki nem sebezni, csak fegyverem. Maximum. Azt föl kell a személy. Azaz. Oké. Okay. Lehet, hogy nem így kellett volna innen kijönni, de megoldottuk, az a lényeg. Ez mi amúgy? Fájdalom csillapító. Mondom, nincs más cucc itt, tehát hogy ennyi volt. Kötél, a kaja, az mindig jól jön. Úgyis először gondolom bázist kell építeni, tehát... Mikor a baltát meg ilyesmit úgy hozhattuk volna. Aha. Srácok, ennyi volt a demo konkrétan. Szerintem érdekes a játék. Lehet, hogyha többen vagyunk, akkor még érdekesebb lesz. Meg majd, hogyha megjelenik, úgy, mert most ez tényleg egy demo volt, meg láttátok, hogy az egérrel azért küzdöttem elég rendesen, hogy hova is kell kattintani, hogy jó legyen, mert itt még nem érzékel is, mert van egy kis elcsúszás valami miatt. Úgyhogy hát kíváncsi vagyok rá. Meg fogjuk szerintem nézni, kíváncsi vagyok a ti véleményetekre is, nektek mennyire tetszett, várjátok-e vagy sem, és hogyha igen, akkor írjátok le mindenképpen kommentbe, vagy hogyha nektek nem keltette fel az érdeklődéseketeket, azt is, és várlak vissza benneteket legközelebb is, addig is jók legyetek, halljali, sziasztok!